A 2008-as évi 15. női horgászvilágbajnokság rendezési jogát Magyarország, ezen belül Szolnok városa kapta. 16 ország, közel 100 versenyzője a város megújult főterén, a Kossuth téren rendezett nyitóünnepségen mutatkozott be a nagyszámú közönségnek. A résztvevő országok a következők voltak. A csapatok tiszteletére rendezett műsor és az elnökségi tagok köszöntője után Claudio Matteoli, a FIPS elnöke hivatalosan is megnyitotta a 15. női horgászvilágbajnokságot. Szolnok mintegy 100 kilométerre keletre fekszik a fővárostól, Budapesttől, az Alföld szívében, a Tisza és az Agyva folyók találkozásánál. A város már a középkorban fontos átkelőhely volt a kereskedelemben, de a hadat viselő csapatok számára is stratégiai fontossággal bírt. A vízzel borított nádasok, a szeszélyes áradásokat hozó folyók menedéket, élelmet adtak az itt élő emberek számára. A Tisza folyó medrében alussza örök álmát a nagy hunvezér Attila, akit a történelmi krónikások csak istenostoraként neveztek. A Tisza völgye páratlan természeti kincseket őrzött meg az elmúlt évszázadok alatt. Ezek közül is kiemelkedik az évente egy alkalommal történő, Európában egyedülálló természeti csoda, a kérészrepülés. Több mint 10 000 helyi horgász rendkívül kedvező helyzetben van, hisz a két folyó, a holtágak, a csatornarendszerek és a kiskörei lisztározó rengeteg horgászati lehetőséget kínálnak Szolnok térségében. A városban megtalálható minden olyan tevékenység, ami a vízzel kapcsolatos. A Tisza városi szakaszán végignézve rengeteg stéget találhatunk. A vízitúrázás rendkívül népszerű, csak úgy, mint a hétvégi motorcsónakázás. A vízisportok közül a kajakkenu és a vízilabda a világ élvonalába tartozik. De más sportágokban is jeleskednek a szolnokiak. Többszörös magyar bajnok és kupagyőztes a város kosárlabda csapata népes szurkolótáborral. A szolnoki Tiszaliget a sportolás és a kikapcsolódás helyszíne. Itt működik többek között a megújult termálstrand és élményfürdő. Nyáron a városi rendezvények és fesztiválok nyújtanak szórakozást, de a csendet és magánykedvelők is megtalálhatják a nyugalmat a Tiszaparti sétány öreg fái alatt. A 15. női horgászvilágbajnokság helyszíne az idén 150 éves jubileumát ünneplő Alcsiholt-Tiszán létesített versenypálya, kitűnő terep a csapatok versengésére. A Magyarországos Horgászszövetség számos nagy nemzetközi horgászversenyt, országos bajnokságot és másrangos horgásztalálkozót rendezett már a helyszínen. Nem véletlen, hogy már az 1996-os női világbajnokságnak is az Alcsi-szigeti versenypálya adott otthont. A pálya szélessége körülbelül 80-100 méter, hossza 1250 méter, partja kőrakással van megerősítve. A parttól a meder egyenletesen mélyül, átlagmélysége eléri a 3,6 méter. Alja kotort agyag, melyet iszap borít.
A víz halfaunája rendkívül gazdag, megtalálható itt a küsz, a dévérkeszeg, a karikakeszeg, a bodorka, a vörösszárnyú keszeg, az ezüstkárász a pony, az amúra durbincs, a sügér a süllő, az angolna busa, a compó és a törpehacsa, valamint a harcsa is. A verseny augusztus 16-án, 17-én került megrendezésre. A csapatok már az előző hétvégén megérkeztek, mivel hétfőn már lehetőség nyílt a felkészülésre, a sorsolásnak megfelelő helyeken történő edzésre. Ez nagyon lényeges momentum volt, hiszen a magyar csapat kivételével még senki nem horgászott ezen a pályán. Az Addis-szigeti Volt-Tisza amúgy is híresen kiszámíthatatlan a fogóságot illetően. A felkészülés eredményes volt, a csapatok többféle taktikát ki tudtak próbálni, így bizakodva várhatták a szombat reggeli sorsolást és a verseny kezdetét jelző kürtszót. Az első napi forduló szoros eredményt hozott, látszott, hogy minden csapat jól felkészült a pályából. A hidegfront az előrejelzés szerint megérkezett szombat reggelre, de a frissítő zápor nem zavarta a versenyzőket, sem a halak kapókedvét. A mérlegelés majd az értékelés után a következő sorrend alakult ki. Vasárnap már kellemesebb idő várta a mezőnyt a második fordulóra. Az előző nap tapasztalatait felhasználva a csapatok bizakodóan kezdték meg a versenyt. A nagyszámú közönség most is megtapasztalhatta, a profik milyen halmennyiséget tudnak kivarázsolni a Volt-Tiszából. Persze nem testközelből, a szektorok területére ugyanis a verseny ideje alatt tilos a belépés.
verseny lefújása és a mérlegelés után lehetett boldog és csalódott arcot is látni. A csapattagok most már egymás között is megvitathatták a történteket. È venuto piccoli! Brava Sivina! Brava! Cosa contento! A verseny eredményhirdetésére a már jól ismert Kossuth téren került sor. Átadásra kerültek egyéniben és csapatban is a dobogós helyezésekért járó kupák és érmek, valamint az adományozók által felajánlott külön díjak. Alelnöke adja az érmeket. Ezt már vártuk. A 15. női horgászvilágbajnokság győztese Magyarország!